Hát, itt az ünnepek után tudom, mindenki már be van csömörödve a beiglitől, meg a karácsonytól, de nálunk mindig annyira varázslatosak ezek az ünnepek. Be is mutatnám, édesanyja, hogy éppen a lángra kapott haját próbálja eloltani. Vagy eltaláltam, vagy jót mondtam. Akkor kedves öcsém, aki éppen megint lerúgta éppen a gázserpenyőt a rózsáról, és a mindig savanyú felesége, akinek megint elbaszta a körmös és nagyapám, akinek nem csak lerúgta a pálinkáját, és a szíve éppen kihagyott egyet. Ők volnának a családom, nagyon szeretem őket, ez nem mindig kölcsönös. Na hát akkor lapozzunk tovább. Na, hát most igazából a lényeggel kezdeném. Nagyapám nagyon a szívére vette, hogy kiment a jó kis erdélyi pálinka. Így hát öcsémről azt az utolsó képet láthatjátok, vagy utolsót előtt, mikor a 6-dikról épp véletlenül kiesik, semmi ráhatással. Ez a fotó volt a rendőrségen, itt nem tudták eldönteni, hogy a sógornok éppen löki, vagy megijed. Édesanyja igazából már annyira magán kívül van, hogy odaégett a beigli, a pulykába töltött beigli, hogy már észre sem vette, hogy egyébként leégett a teljes haja, csak kapaszkodik bele. A harmadik kép. Húha! Lehet, hogy a melejébe tapintottam. Öcsém földet ért. Sose volt egy műugró, így az aszfaltot arccal tompította. Nagyapám itt mindig még szúr a mellkasa, nem feltétlenül öcsém elhalálozása miatt, hanem a jó kis erdélyi pálinka még mindig oda van. Édesanyám, nem mondtam, ő egyébként fülorgégész. Mikor bármikor, akkor random megmatat valakit, éppen sógornőmnek a dobhártyáját vizsgálja le, hogy minden rendben van, hogy legközelebb, hogy más körmöshöz foglalja az időpontot. Nálunk itt telnek az ünnepek, köszönöm szépen, jövőre bárkit szeretettel rájuk, pálinkára vigyázni, egy hely felszabadult. Szóval várunk bárkit szeretettel, hogyha erdélyi pálinkát hoztuk hozzatok a nagy öregnek, mert a szíve oda van teljesen. Köszönöm szépen!